Sikerült leszámolnom a régi énemmel. Megtettem, amit kellett. Amikor félsz, húzd ki a kardodat. Ragad meg és kaszabolj le mindent, ami gátol. Le a megbánással és a félelmekkel. Mindennel, ami a múlthoz köt, vagy a jövőhöz. Meg akarom csinálni. Készen állok. Mire vagy kész? Hogy egy magasabb célnak szenteljem magam. Igazán. Hogy másokat szolgáljak. De a gatyám nem adom. Egyébként meg azt teszem, amit mond. Rendben. Oké. Szerintem folytatnod kéne az edzést. Tornáznod kéne. A harcos nem attól harcos, hogy feladja, amit szeret, hanem hogy szereti, amit csinál. Nézzen rám! Nézzen rám! Egy fémcsavar van a lábamban. Egy jó harcos nem tökéletes. Nem győz mindig. Nem sérthetetlen. A jó harcos nagyon is sebezhető. Ez teszi igazán bátorrá. Mégis hogy a fenébe edzhetnék, hisz balesetem volt. A baleseted lecke volt. Az életben dönteni kell. Dönthetsz úgy, hogy áldozat leszel, de dönthetsz másképp is. Fütyüljek a sérülésemre? A harcos cselekszik, csak a bolond sír. Na és ha nem tudom megcsinálni? Az a jövő. Ne gondolj rá. Hogy kezdjek hozzá? Nincs olyan, hogy kezdet és vég. Csak a tett van. Mutatni akarok valamit.